Na, jó napokat! A nyuszi és a medve pecáznak, és kifognak egy aranyhalat. Azt mondja az aranyhal: ha visszadobtok, teljesítem 3 kívánságotokat. Visszadobták. Medve, neked mi az első kívánságod? Hát, szeretnék sok macilányt. Rendben. Nyuszika, neked mi az első kívánságod? Én szeretnék egy sportkocsit. Rendben. Medve, neked mi a második kívánságod? Hát, szeretnék még több macilányt. Rendben, mondja az aranyhal. Nyuszika, neked mi a második kívánságod? Hát szeretnék benzint, sok benzint a kocsi mellé. Rendben. Maci, neked mi a harmadik kívánságod? Gondolkodik a maci. Hát, szeretnék még több macilányt. Rendben. Nyuszika, neked mi a harmadik kívánságod? Gondolkodik a nyuszi. Hát, a medve legyen buzi. Kacsoltam szólok. Na, sziasztok!